A hídnál szokott lenni, de volt a följebb. Én nagyon lejjebb nem hallottam még ezt a hídet. Kislégykapó fogásra. Remélhetőleg összejön kifigyelt revírekben. Tamás gyűrűz már évek óta Börzsönyben is. Ez a madár egy fokozottan védett, érdekes erdei énekes madár. Ádám és Tamás a madárgyűrűző táborokban is bevált hálót helyeznek ki a revír területére. Ez egy kis hangozó készülék, amire föl van véve a madárnak a hangja. Mindig az adottat válasszuk ki annak, amelyiket éppen szeretnénk megfogni. Beállítjuk a hangot, elindítjuk és már szólít a madárnak a hangja egyszer. A behívásnál a hím azt hiszi egy vetétársa. Tamás. Ádám és Tamás sikerrel jártak. Aha, egy fiatal hím. Szebb hím majd Tamás, te. Gyakorlott, óvatos kezek kellenek, hiszen ez a madár alig 10 grammos. Na, gyönyörű. Hogy fiatal madár, második éves, ezt tudjuk, hogy tavaly volt fióka. 2 éves korán, 3 éves korán lesz teljesen nagyon szép ilyen vörösbegyszerű. Rögzítik a madár legfontosabb adatait, majd gyűrűt is kap. A dokumentálást fényképezőgéppel is elvégzik. Lefotozzák a szárny mintázatát. A faj monitorozása nagyon fontos, mivel erdőben fészkel, az erdőgazdálkodásnak is kiemelkedő szerepe van a faj fennmaradásában. Hiszen ha meghagyják az idős, száraz odvasfákat, azzal költőhelyet biztosítanak a kislégykapó számára. Természeti értékek, amelyek valójában nemzeti kincsek is egyben, azoknak a megbecsültsége sajnos nem olyan fokú, mint ahogy az elvárható lenne. Az Őrségi Nemzeti Parkban is eljött a felmérés ideje. Itt a védett kétéltűeket monitorozzák. Ezek a fajok jól jelzik a víz minőségét. A több tucatnyi csapdát a természetvédelmi őrök este helyezik ki, és másnap reggel ellenőrzik is, hogy milyen fajok fordulnak elő ezen az élőhelyen. Ebben egy ebihal van, ebben egy víziskorpió látható. A csapdák elhelyezésén arra is figyelni kell, hogy ezek külön pontokra kerüljenek. Az alpesi gőte Európában sokfelé előfordul, különféle élőhelytípusokhoz alkalmazkodott. Hazákban viszont elszigetelődött populációkat alkot, melyek sérülékenyek. Az utóbbi években több sikeres természetvédelmi beavatkozás történt. Ezek közé tartozik a vízterek megóvása és a tavacskák létesítése. Az alpesi gőte például egy rendkívül fontos faj, ugyanis ez alapvetően hegyvidékekhez kötődik, és ehhez képest egy dombvidulton is megvan, tehát arra mindenképpen vigyáznunk kell. Valami készülőben van az éprügyező tölgyfák között. Na, ez a tisztás teljesen jó. A környezetében vannak olyan fák, amelyek potenciálisan tápnövények lehetnek a lepkehernyóknak. Ez egy olyan fénycsapda lesz, egy UV fénycsapda, amellyel csalogatjuk a rovarokat. Ezt nem látják az állatok, és neki mennek, és ezen a tölcséren keresztül beesnek a csapda testébe. Gábor szürkületben több csapdát is kihelyez az erdőben. A fénycsapdákat otthagyja, majd éjszaka visszamegy ellenőrizni az eredményt. Gábor közben egy másik módszert is kipróbál. Ezzel a nagy vászonnal egy viszonylag nagyméretű felületet próbálunk képezni. A felállított vászon ide csalja a rovarokat. Ez a fénycsapdázás klasszikus módszere. Innen már egyszerű a feladat. A fénycsapdázás értékes adatsort ad, de most a célja kimondottan egy faj előfordulásának kimutatása. Ez a faj a fokozottan védett magyar tavaszi fésűsbagolyletke. Gábor fotót készít róla, és dokumentálja a fajt az észlelési naplóba. Ó, ez jó lesz így. Hát nagyon szép itt az Újbegyemen látszik, milyen kisméretű ország. Nyilván a munkánknak egyik alappillére, hogy azért gyűjtük a biotikai adatokat, mert azt valamilyen munka során, vagy egy véleményezés, vagy erdőtervezéskor, vagy bármilyen szempontból, természetvédelmi kezelés szempontjából fel lehessen használni. Ezekre alapozódik minden. Gábor pár héttel később egy másik faj nyomába ered. Kollégáival egy különleges módszerrel gyűjtik be a lepkék hernyóit, ezt kopogtatásnak hívják. Kicsi is, nagy is.
A fokozottan védett anker araszoló Magyarországon írták le elsőként. Májusban a hernyók aktívan mozognak és táplálkoznak. Ez a lepkefaj nagyon sérülékeny, mert ha élőhelye elpusztul, képtelen más területre átköltözni. Így a faj állapotának vizsgálata kiemelt feladat. 6-8 méter magasan nem lehet kopogtatni. Hát nyilvánvalóan ez a mintavételezés olyan helyen jó, ahol mondjuk egy ilyen bokorerdő élőhelyen. A Geri talált egyet. Az egy már bábozódás előtt álló hernyó. Nagyon jól mutatja, hogy azok a helyek gyakorlatilag ősi jellegű molyhostölgyeseknek nevezhetők, ahol megtalálható a faj. És hogyha valamilyen élőhely rekonstrukciós, tehát legeltetést akarnak a területen és szeretnének csereírtást, akkor ezt el tudjuk mondani véleményben, hogy meg lehet nyitni a területet jobban, de a molyhostölgyeket, azokat kiemelt védelemben kell részesíteni, szükséges a faj fennmaradása érdekében. A Duna-Ipoly Nemzeti Park területén a Gerecsében is erdőmonitorozást végeznek. Előkerül a madárháló, csak most nem madarat fognak vele, hanem denevéreket. Zoltán munkáját kollégái és önkéntesek segítik. Tavaly 40 példányt sikerült megfogni. Annyira érdekes és annyira csodálatos világ, a denevérek világa, hogy sokat küzdöttem azért, hogy foglalkozhassak velük. Egyrészt nyáron a erdei hálózások során végzek felméréseket, meg hát a nász időszakban, tehát főleg nyár végén, ősszel, amikor a különböző nászhelyeket keresik fel az állatok, tehát bányákat, barlangokat, és a biotikai adataikat felvesszük, és hát kapunk egy képet arról, hogy milyen állatok, milyen mennyiségben keresik fel azokat a helyeket. A denevérek testsúlyát és fontosabb paramétereit rögzítik. 38,88. Nagyon szép színváltozat. A szárny 5. ujjának második ujjperce deformált. Most már csak egy jelölés kell neki. Azért jelölik meg erre alkalmas festékkel, mert így lehet tudni, melyik állat adatait vették már fel. A megfogott példányokat a befogás helyéhez közel engedik szabadon. Menjél szépen. Az ember küzd azért, hogy megmaradjon természeti érték, megmaradjon az a terület, megmaradjon az a táj, az a faj. A Hortobágyi Nemzeti Park Szatmár-Bereg megyei tájegységén a természetvédelmi őrök érdekes akcióba kezdenek. A kocsi csomagtartójából sisakok és nyilvessző kerül elő. Fekete gólya ellenőrzésre jöttünk, már korábban visszanéztük az itteni fekete gólya párnak a fészkét, és vannak benne fiókák. Most vannak abban a porban, hogy elvégezhetjük a fiókák jelölését. A feljutáshoz komoly hegymászó felszerelésre és szakmai tudásra van szükség. A elhelyezkedés az nagyon változó. Átszerelek, 2 fióka van. Zsákolok. Engedem. A fiókákat lassan és óvatosan engedik le. A gyorsaságnál fontosabb a biztonságuk. Mérés és adatrögzítés kezdődik, majd 2 fajta gyűrűt helyeznek el a lábukon. Az adatok felvétele és a gyűrűzés után a fiókákat visszahelyezik a zsákokba, és felhúzzák a fészekhez. Az ilyen öreg erdőkre egyre nagyobb társadalmi nyomás nehezedik, ma már sok fekete gólyapár csak néhány évig használja a fészkét. A hazai populáció csak az öreg ártéri erdőkkel és a vizes élőhelyekkel együtt őrizhető meg. A fekete gólya sokban hasonlít a denevérekhez, az alpesi gőtéhez és a kis légykapóhoz, hogy csak az élőhelyével együtt lehet megvédeni és megmenteni az utókor számára. Nézd meg a teljes filmet akcióban a természetőrzői, csapdákkal az erdőlakókért!